Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Sziasztok! A múlt héten 2 Audi, most pedig 2 Cabrio modell, csak mert jó idő van, mi mással autókáznánk. Az egyik egy MX-5-ös Mazda, amely megint... Jó idő, hát később fázom. Az egyik egy MX-5-ös Mazda, amely nem is olyan régen, pár hónappal ezelőtt volt egy nálunk egy tuningolt változat, amelyik nagyon-nagyon meglepően jó időt ment. It's a kind of magic. It's a kind of magic. A másik autó pedig egy olyan márkától van, amellyel igazándiból voltak az elmúlt időszakban problémáink, de azt gondoltuk mind a hárman, hogy új lappal indulunk, és az Abarth márkának megpróbálunk. Tehát én gondoltam úgy, ők ketten nem, de hát sajnos ők vezetnek, hogy az Abarth márkánál húzunk egy fehér lapot, újra barátkozni próbálunk, és kihoztuk a 124 Abarth verzióját, amely 1.4-es turbo motorjából 170 lóerőt teljesít. Először a Mazdával fogunk menni, amelyről Jani többet tud, hiszen ez is egy nézői autó, és ő tudott beszélni a tulajjal, hogy aki ide merte adni, az pontosan mit is adott a kezetekbe. Hát ugye régebben volt egy NA, ami kompresszoros volt, most ez egy MB, tehát ugye a második generációs. Ebben széria motor van, tehát 129 lovas, viszont van benne egy elég komoly futóhű, és ugye most ilyen semi-slick-szerű gumi. Slalom bajnokságban megy vele a srác, és elég jól megy vele. Úgyhogy hát nagyon könnyű, szerintem ide most nem kell egy ilyen ultra teljesítmény, és ugye elvileg remélem valamelyikünknek legalább lesz egy nagyon jó tapadás is. Miközben Csabit is kérdezem, hogy mit vár ettől, addig gyorsan kikeresem nekünk az időt, hogy pontosan mit is tudott. 48.763. Nekem nagyon tetszett az a múltkori MX-5. Szerintem azt sosem nem is autóztuk ki, mind a ketten azt mondtuk, igen, de azzal nagyon-nagyon jó volt menni, ugye még beszéltük is, hogy ilyen bevásárolni nem jó, de menni jó vele. Így van. Ez botrányosan jó. És ilyenkor örülünk mindig, hogy lehet venni 19 millióért, meg lehet venni másfélért is olyat, ami ezt tudja. Jó, nyilvánvalóan egy ilyen autó, ez látható. Nincs másfél se. Nincs másfél semmi. Ez hozta az MX-5 feelinget, ha lehet ilyet mondani, tehát nagyon jó élmény vezet. Ugyanazt az élményt várom mind a 2 MX-5-östől. És akkor itt újra kiderült, hogy csak én kezdtem tiszta lappal ezt az adást, ezek szerint ők nem. A 48.763-at szerintem tekinthetjük egy alapidőnek, azt gondolom mindkét autóhoz, de most főleg a Mazdáról beszélek, hiszen nyilvánvalóan ahhoz az autóhoz hasonlítjuk ezt az MX-5-öt, bár vannak még MX-5-ös időink utcaig, úgyhogy majd mindent megnézünk. Szerintem játszátok is le, hogy ki kezd. Hát nem kérdés. Nem kérdés, akkor mennyi? Na, megnyugodtam, hogy nem vagy hibás. Nem, ezt elgurította. Ne, hát ez a 48.763, hát az egy kompresszoros volt, az ugye? egy kompresszoros volt, és ugye kicsit könnyített is. Itt talán a futómű fog még rádobni. Azt nagyon jó volt vezetni, arra emlékszem. Szerintem ezzel sem lesz baja, hogy látom, hogy fordul. Igen. Igen. Igen, tehát nem az volt, hogy túrogatja az elejét, meg már nyihog itt, hanem fordul. Egyébként ez is milyen érdekes, ugye, hogy a múlt héten is 48.300 körül fejeztük be a TT-vel, és itt is ezt az időt próbáljuk meg meglőni egy teljesen másik kategóriai autóval. Kezd besűrűsödni ott az időtartomány. Nagyon, ott is lett egy ilyen zavar 48.2 és 48.7 között, igen. Nagyon gyorsan mozog. Ilyen felháborítóan, mint egy ilyen gyors egér. De mintha nem merte volna beengedni a kanyarokba, nem bízik benne, hogy tapadni fog. Igen, hát gondolom azért a semi-slickkel hidegen, az nem biztos, hogy annyira vicces, még mindig hideg a cucc, igen. És ez milyen vicces, hogy ez az egyenesben nem jön gyorsan, viszont a kanyarokban ott mennyire látványosan gyors. Ó, igen, még mindig elcsúszkál a hátulja. Jó lesz majd neked. De ahogy látom, itt is végül a gázon áll. Igen. Konkrétan. Igen, kanyarbejárati ívtől. Nagyon jó, élvezte. Időmérés 49 610. 49 610. De akkor egy 9-10-et kéne gyorsulnunk a másik MX-5-höz. Igen, tehát hogyha azt meg akarjuk fogni, ahhoz azért 9-10. Referenciának jó, aztán meglátjuk.
Mondd egy-két infót, azt meghallgathatod, utána viszont amíg még meleg a szemétlik, addig indulj el szerintem, hogy ne kerüljünk nagyobb problémába. Meg... Hogy száll? Ez az épp, hogy? Mesélj, mert látványra nagyon jó volt, nagyon villámgyors volt a kanyarokban, az egyenesben annyira nem, és az idő nem lett annyira jó, 49.600, és ugye 48.700-at terveztünk menni. Hát egyrészt nem vállaltam el ezt sem, ugye még valószínűleg nem volt elég a tapadásom, de amúgy nagyon kis harmonikus, meg iszonyatosan kemény. Tehát az elején jöttem rá, hogy nem szabad felmenni most ezzel a rázókra, onnantól elpattogsz. És akkor ugye az a rész így nagyon lassú lett az eleje, onnantól, hogy ha már nem mentem, egész kis kellemes volt. Ugye síkáma kénytelen vagy rámenni, de onnan is ugye átpattogsz. És utána már itt meg már egész jó volt. Hát azt sejtettem, hogy ilyen gumival valószínűleg elsőre nem fogok itt a... De cserébe meg kívülről a mozgása az ilyen nagyon látványos, nagyon gyors volt, főleg a kanyarokban. Ja, meg Csabi, ha berakod egyesbe, kinyomod kuplung, lepadlózod, akkor 4005-ön megtartja egy kicsit, és akkor el lehet vele rajtolni. Jó. Ugye nem rajt elektronika, de egyesben nem engedi túlforogni. Igen. És úgy könnyebben indulni. De akkor azért élvezetes. Ez tök jó játékszer. Hát ugye meg kéne szokni, meg mondom, fel kéne jó melegíteni a gumiját. Oldalablaka nincs? Van, csak én nem húztam föl. Jó. Ez csak azért kérdezte, mert a kultúrát kényelmes gyerek. Igen. Ja, hát azért, na, kicsit fűtsek már, nem? Hát egy iszonyatosan amikor mozog. melegítettél, akkor is azt láttam, hogy... Mozog. Nagyon durva. Jó kocsi. Én szerintem ilyennel ki lehet menni a világból. Így játszani. Óriási. Ugye? Majdnem rajtprogram, tényleg. Igen. Hát ugye nem annyira erős, hogy elforgassa, csak így legalább könnyebb, hogy most meddig nyomd a gázt. Viszont ahogy megcsúszkál a hátulja, nagyon könnyen vissza lehet hozni. Tehát, hogy így sok nem volt. kell annyit dolgozni. Nem, tehát tök közvetlen az egész. Hát ott a hátsó egyenesben nem sok dolog történik. Ott az volt a furcsa, hogy ott nem tűnt annyira gyorsnak. Most egy picivel gyorsabbnak tűnik szemre a Csabi, de ott nem volt annyira gyors. Ügyesen kikerült a rázókat, amennyire tudta, a másodikat annyira nem. Itt egy picit még. Nincs megmozdult, ugye nem igen. De hát, hogy egyből megfogod. Hát megfogod, csak ugye az már nem kigyorsítás, amikor a tornázott kell bele. 1/10 különbség. Tehát akkor nem tudott igazán nagyot javítani. Most szerintem valószínűleg ez a gumi ez így ennyire hidegben nem tud megmelegedni, tehát ez egy komolyabb gumi, vagy nem tudom olyan. Egyébként érdekes, mert a Corsa OPC Nürburgring az ugye 49.422, tehát attól van 1/10-re, ott is már annyira be vannak sűrűsödve az idők, hogy valami elképesztő, tehát ott 49.400-tól 500-ig van 6 autó. Hát meg tett hozzá egy 129 ló, és akkor egy jóval lentebb kéne alapozni. Igen. Nagyon vicces, 49.400 és 600 között van mondjuk 8 autó, tehát ma ott is ilyen sűrűség van, Nürburgring Edition, OPC meg ilyenek. 49.5, tehát 1/10-del meg tudtad verni a Jadit, de akkor az látszik, hogy nem óriási már a különbség. Nem. Még 2 autót előzött meg az 1/10, az Octavia RS-t meg a Vinyus Trenzemét, amivel Jani forgott a hátsó sikánban élményekre. Élményekre érdekes, azt hittem most már jobban fog tapadni, de a hátulját még mindig túlzottan mozgatta. Igen, ugyanúgy megúsztatta, tehát hiába nincs sok ereje, nem tudom hamar lepadlózni, vagy valahogy, de még bejáraton is, ha túl gyorsan megyek be, akkor elúszik, úgyhogy nagyon jó feeling, az továbbra is hozza szerintem, de valahogy nem állt össze a kép, úgyhogy ez ennyit tud. Ez ennyit tud, mert amikor egyébként 1/10 meg ilyen különbségekben vagytok, akkor én azért nyugodt vagyok, hogy ott már olyan túl sok maximum nincs benne, mert nem óriásak a különbségek. Térjünk át a másik termékre. Ami ugye egy 170 lóerős 1.4-es turbó motorral szerelt, Fiat Abarth 124.
Nem egyébként. De ez egy MX-5. Ez tisztában vagyok vele, de nem mondjuk. De, mondjuk. Értem. Szeretjük ezt, mentél vele utcán, volt tesztautóként? Volt, igen. Mondjuk nem téli gumival, tehát így lehet, hogy nem fog olyan jót menni. Ugye nekem az MX-5-ből mindig azt hiányzott, hogy a 2 literes szívamotorral is úgy nincs benne akkora erő, hogy ezt a Fiat vagy Abarth, ugye mert ebből van Fiat változat is 140 lóval, úgy oldottam meg, hogy 1.4 turbót tett bele, ami egyébként nem egy rossz motor. Ugye a sima Fiatban 140 lovas, ebben 170, és ebben van sper, ami nekünk jó hír. Tök jó kocsi egyébként, tehát ugye jó alapról építkezte, kicsit más külsővel, más motorral, de szerintem maga a feeling ugyanaz maradt, mint a MX-5-ben, csak nyomatékosabb, és azért szerintem itt ez jól ki kéne jönni, ez a téli gumi mondjuk nem használja. Azt tudjuk, hogy súlyban mennyivel tud? Hú, azt hiszem ilyen 40 kg, de ebben nem vagyok biztos. Tehát, az még talán nem olyan nem életveszély. Abszolút. Nézzük meg, játszátok le, hogy ki kezd. Megyek. Azt hiszi, hogy a téli gumi az el. Nem tudtam, mi lett veled. Micsoda hiba. Micsoda hiba. Abarth, mi? Nem, ebben van fűtés. Meg Bose felirat, ott az oldalán. Ülésfűtés. Az nincs. Ülésfűtés is van? Nincs. Ne fagy meg, viselkedj rendesen. Én nem tudom, miért nem indul el. Tényleg arra várunk, hogy te meleget fújjasz magadra? Kellemes egész. Menjél már! Kellemes. De tényleg, hogy ez a legfontosabb? Van. Jó. A legfontosabb. Igen, tényleg. A jó időhez nagyon fontos az ülésfűtés. A hangja jó. Azt tudjuk, igen. Minden ilyen terméknek. Repett fazék és a valahol. Tehát egy hang meg a repett fazék között valahol félúton. Egyébként visszatérve az Abarthra, tehát hogy bár egy Abarth ment nálunk rossz időt, de azért még nem mindegyik rossz. Tehát, nyilván, ezért mondom, hogy én bőven új lappal kezdtem ezt a bulit, és nagyon bízom benne, hogy... Hát csak ez a legkevésbé Fiat termék, ugye? Csak hogy még egyszer elmondom. Igen. Az baj, nekem van egy olyan érzésem, hogy ez, a téli gumival ezzel most nagyon kiszúrtunk. Igen. Igen. Hát csak ha visszagondolsz az Insigniában, mennyit számított hát, hogy az Insigniában 2 másodpercet számított a téli gumi, igen, nyilván. Az téli gumi, nyári gumi játék. Sikeres szitu. Egyébként egész jól megy, meg halad is. Igen. Nem értem, miért ment elsőnek, eddig én elvállaltam a gumimelegítő szerepkört. Ilyen, úgy ugrott át a lázon, mintha muszáj lenne. Hát mozog egy picit a segge, csak mindig megfogja. Igen, de ilyen ésszel mozog. Igen. Figyeld. Viszont szemben úgy néz ki, mint egy ilyen használtat kacsacsőrremlős. Így már nem olyan szép a hangja, olyan furcsán szól. Ha szétforgatod, akkor már nem. Na, halljuk! John Cooper Works Countryman mögé, Lada versenyautó, mondtam, ugye. sima RCZ elé, 1.4 TSI, Infinity Hybrid, GTC Diesel, én Legacy-n. De ha megkeresed az MX-5-öt, hát a simát, a sima MX-5 szerintem az lejjebb van, tehát hogy ne. Ja, igen, bocs, az picit lejjebb volt, azt néztük is, itt van. 51-171. Úgyhogy tehát akkor effektív a motor miatt jobban megy. Motor miatt jobban megy. Mi volt? 50 és 571, igen. 50,571, ami azt jelenti, hogy 6 tizeddel gyorsabb, mint a sima MX-5, tehát a testvére. Több lenne, hogyha tapadna. Nyilván gondolom, hogy a gumi azért most egy kicsit akadékoskodik, de szépen mozgattad meg úgy egyébként tök egész jó feeling ment. volt egyébként. Akkor driftelhetek?
nyugodtan. Nem volt ez rossz kör szerintem. Most nem azt mondom, hogy csúcs, de ezzel a gumival... Nem, pontosnak tűnt nekem is, meg olyan kis kellemes. Nyugodtan farogassam, mert ez nem volt annyira szar. Úgyhogy... Na hát, hogy a másodikon legyen nézőkés? Nem, azért csak tényleg ezzel a gumival szerintem olyan nagyon nagy csodát nem fogunk tudni tenni. Ettől féltem én is. Az volt furcsa, hogy első féktávnál, mintha az ABS-szel valami történt volna, és utána égett mint a kézifék be lenne húzva. Égett végig a piros lámpa, de működött. Hát kit érdekel? Egy menet közben rácsekkoltam, de nem volt behúzva, úgyhogy... Megyek. Jó, menjél. Hangulatos. Érdekes a... De jó meleg van itt. Ugye? Azt a meleg ülés. Ki nem szállok. Konkrétan ugye 50,571, de 50,500-zal kezdődő idő, mindjárt van még másik 2, mert 562-vel van John Cooper Works, és 564-jel van a historikus 1002-es versenyautó. Tehát, hogy ott már abban a tizedben ez a harmadik idő. Tehát már annyira sűrűsödünk így, hogy 150-160 időnk van már, hogy tényleg már tizedenként több autó van. Ez egyre nehezebb lesz majd követni. Igen, ez tény. Igen. Vagy kategóriánként kell figyelnünk inkább. A rajt kicsit meglepett, mert még nem akartam elindulni, de nagyon egyből fogott a kuplung. De egyébként jót tesz neki, hogy több ereje van, az az igazság. Nyilván, meg a szívómotorhoz képest azért ez, hogy lentről elmegy nyomatékból, az ezekben a kis kanyarokban egyébként számíthat. Igen, azért mondom, hogy ez jót tesz neki, hogy egy picivel több az erő, és egy szuper jó autó vezetni. Tehát szerencsére tovább nyilván élményautó. MX-5G-neket most hívhatjuk akárhogy. Igen. Kicsit azért lelkesen mozog jobbra-balra. Én úgy döntöttem, hogy ő elesztette ezt a bulit, igen. Sajnos én azt gondoltam, hogy Jánosunk, akkor azt elengedte ezt a projektet. Tehát az van, hogy a tribünön ül 6 néző. 54, 231. Meg is van, és János úgy döntött, hogy akkor hallgat Csabira, és ezt elengedi ezt a kört, és cserébe itt a... És tessék, megszólaltak a nézők! Új hanganak! Szép volt, Jani. Ez egy élményautó, azért mondtam, hogy hagyj menjen. Tényleg, most... te megcsináltad az időt, megmutattad, hogy jobb ez a motor, mint a szívó. Utána már lehetett jó pofizni. Figyelj, van 6 nézőm, az mind a 6 fölállt és tombolt neked, úgyhogy... Na, egészségedre. Jó. Köszönjük szépen. Nagyon jók az abartok. És végre volt valami diffi is. Jó volt. Szépen, ami mindent lekörzöztél, amit akartál, és úgy adta is, tehát olyan pontos volt. Ott az elején ugye tapogatóztam, hogy akkor mit csinál, és onnantól kezdve, amit akartam, csináltam. Direkt egyenesbe is úgy mentem, hogy ez így nézek előre, hogy... De azért kell neki. Néztem is, hogy ez valami nem stimmelt az egyenesbe, de akkor az ez volt. Az, mert direkt mondom, hogy akkor már így kell megérkezni, hogy meg alapvetően az valljuk be, inkább erre való. Persze, pontosan. Nyilván élményautó. Azért mondtam, ne vedd komolyan, inkább játsszál vele. Nagyon jó. A kabriós héten a szlalomos Mazdával kezdtünk, amely minimális különbséget hozott. 2 egészen jó kört láthattunk, amelyben Jani az első kanyarokban minden bizonnyal a hideg gumik miatt volt lassabb. Ezáltal a gyorsulási adatunk 4,370 ezred, amelyet Csabi teljesített, majd a max sebességben is ő jeleskedett 108,05 százados értékkel. Jani azonban a sikánnál nem lassult akkorát, ezzel behozta a hátrányát, és meglepően csak 70 centivel ment hosszabb úton Csabinál. Az eredményhez még egy egész komolynak mondható 1,42 G-s oldalgyorsulás is tartozott. A 124 Spider esetében érezhetően csak az egyik kör volt értelmezhető, hiszen Jani még a hátsó egyenesben is driftelt. Ennek ellenére a rajtja jobban sikerült, és 3,421 ezreddel ő volt a gyorsabb, azonban a max sebesség már természetesen Csabié volt, méghozzá 112,6 km/h értékkel. Jani a csúszkálásnak köszönhetően 4 méterrel többet autózott, ami láthatóan a nézőknek és nekünk is nagyon bejött. Srácok,
nagyon köszönöm, hogy itt voltunk ezen a héten is, nektek pedig azt ajánlom, nem tudom tovább húzni az időt, főnök, mert hát... Beszéljünk még a... De nincs más miről beszélni, majd teszünk vele, kitöltünk. Na még egyszer lefordulok rólatok. Akkor köszönöm, hogy ezen a héten is itt voltunk, nektek pedig azt köszönöm, hogy velünk tartottatok. Kövessetek bennünket Facebookon, YouTube-on, lájkoljatok, írjatok, szóljatok hozzá, és tartsatok velünk jövő héten, és addig pedig sziasztok! Innen olyan, mint egy 360-as terrel. Innen, mert én se látok már jól, de ezek szerint te se annyira. Akarsz róla beszélni? Nem. Olyan olaszos, nem? De nagyon megy, egyenesbe. Egyenesbe megy, azzal nincs baj. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Stilvent 2000 Zrt. A magyar kerítésrendszerek és kapuk szakértője.